meséltünk el, hogy egy nagyot újítunk, és valami extrával jövünk ki a Gourmet Fesztiválra, és ezért a gulyáslevest fagylalt formájában készítettük el, mert melegre készültünk, és hogy ne az legyen, hogy forró gulyásleves kell lenni mindenkinek, ezért nagyot álmodtunk, és csináltunk belőle egy fagylaltot. Igazából az alapja egy klasszikus gulyásleves, annyi, hogy a húst nem főztük bele magába a gulyáslevesben, hanem nagyon erős marhahúslevessel készítettük el, amit azért tettük, mert nem bírtuk volna ezt a krémes fagylaltra jellemző textúrát és állagot elérni a hússal, nem tudtuk volna annyira lefürésíteni. De ez kiküszöbölendő, hogy ne legyen benne húshiány, a tetejére egy nagyon érdekes eljárással készül marhachipset rakunk, ami ugyanúgy készül, mint a spanyol ibérikus tonkák, csak marhahúsból. Ezt egy legalább 21 hónapos tengerparton, sós levegőn tartó szállításos érlelés folyamatban készítik, amit mi aztán leszeleteltünk és chipsesítettünk a sütőben. Ezt aztán egy semleges ízű paprikába forgatott töltsérbe prezentáljuk a vendégeink számára, és az íze valóban nagyon meglepő, mert hideg, krémes, de mégis ugyanakkor megkapjuk az erős gulyáslevesre jellemző a fűszeres komplex ízt, amit a zöldségek, a hús és minden magában hordoz, és ezzel képzünk egy egyveleget.